Ez már komoly, bazd meg. Lehet, hogy Jancsi nem hazudik, bazd meg, de... Ide számítógép, oda számítógép, bazd meg, de most már kezdek fosni. Elvisz a gyertyámat, geci! Komolyan mondom, főjelentem, bazd meg. Ezt a kölcsön kunyarát gyertyámat, és elviszi, bazd meg! Nem mondod? Nem mondod, hogy ez igaz. Megint visszajön a radék. Na nem, most már nem is egyedül van, bazd meg. Odassa! Ott a másik, az áttérbe. Hát meg én tudtam, hogy Jancsinak igaza van. Esküdj meg. Hú, bazd meg. Ezt nem hiszem el. Igen, hát azért ketten vannak már. Az meg. Tudom, basztam már ilyet. Hú, nem, ki kellene menni tőle. Abba hagyom, nem fosok van. Gyertek már!